A mi segítségünk és Isten tiszteletünk megáldása jöjjön továbbra is az Úrtól, a mi Istenünktől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök és igaz Isten. Ámen. Szeretett gyülekezet, kedves testvérek, az a szent ige, amelynek alapján Isten lelkét segítségül hívva és várva köztetek ma szólni fogok. Meg van írva a mai napra rendelt újszövetségi ige szakaszban, a bibliaolvasó kalóz által kijelölt újszövetségi igében, János apostol első levelének 4. fejezetében, a 7. és 21. versek közötti szakaszban. Isten igéjének olvasását és magyarázatát leülve engedelmes szívvel hallgassátok. A megnevezett helyen János első levelének 4. fejezetében a 7. és 21. versek közötti szakaszban így szól Isten igéje. Szeretteim, szeressük egymást, mert a szeretet Istentől van, és aki szeret, az Istentől született és ismeri Istent. Aki pedig nem szeret, az nem ismerte meg Istent, mert Isten szeretet. Abban nyilvánul meg Isten irántunk való szeretete, hogy egyszülött fiát küldte el Isten a világba, hogy éljünk ő általa. Ez a szeretet, és nem az, hogy mi szeretjük Istent, hanem az, hogy ő szeretett minket, és elküldte a fiát engesztelő áldozatul bűneinkért. Szeretteim, ha így szeretett minket Isten, akkor mi is tartozunk azzal, hogy szeressük egymást. Istent soha senki nem látta. Ha szeretjük egymást, Isten lakik bennünk, és az ő szeretete lett teljessé bennünk. Abból tudjuk meg, hogy benne maradunk, és ő mi bennünk, hogy a maga lelkéből adott nekünk. És mi láttuk, és bizonyságot teszünk arról, hogy az Atya elküldte a fiát a világ üdvözítőjéül. Ha valaki vallja, hogy Jézus Isten fia, abban megmarad Isten, ő pedig Istenben. És mi ismerjük és hisszük azt a szeretetet, amellyel Isten szeret minket. Isten szeretet. És aki a szeretetben marad, az Istenben marad, és Isten is ő benne. Abban lett teljessé a szeretet közöttünk, hogy bizalommal tekinthetünk az ítélet napja felé, mert ahogyan ő van, úgy vagyunk mi is ebben a világban. A szeretetben nincs félelem, sőt, a teljes szeretet kiűzi a félelmet. Mert a félelem gyötrelemmel jár, aki pedig fél, nem lett tökéletessé a szeretetben. Mi azért szeretünk, mert ő előbb szeretett minket. Ha valaki azt mondja, szeretem Istent, a testvérét viszont gyűlöli, az hazug, mert aki nem szereti a testvérét, akit lát, nem szeretheti Istent, akit nem lát. Azt a parancsolatot is kaptuk tőle, hogy aki szereti Istent, szeresse a testvérét is. Újra olvasom, kedves testvérek, a 16. és 19. versek közötti szakaszt. Isten szeretet, és aki a szeretetben marad, az Istenben marad, és Isten is ő benne. Abban lett teljessé a szeretet közöttünk, hogy bizalommal tekintünk az ítélet napja felé, mert ahogyan ő van, úgy vagyunk mi is ebben a világban. A szeretetben nincs félelem, sőt a teljes szeretet kiűzi a félelmet. Mert a félelem gyötrelemmel jár, aki pedig fél, nem lett tökéletessé a szeretetben. Mi azért szeretünk, mert ő előbb szeretett minket. Kedves testvérek, ünneplő gyülekezet, a középiskolai büfének a legjobb vendége voltam a Vásáros-Naményi II. Rákóczi Ferenc gimnáziumban. Kollégistaként elég korán érkeztem meg a gimnázium épületébe, és amikor már nyitott a büfé, akkor mentem Pirike nénihez, ugye ott is volt Pirike néni. Mentem Pirike nénihez a barna kóláért, meg a süteményért, és egészen a becsengetés előtti utolsó percig ott töltöttem az időt, kivéve, ha kémia vagy fizika óra volt az első, amikor be volt ígérve valami kísérlet. Hát ugye
egyik tantárgyhoz se értettem igazából, meg nem is állt annyira közel a szívemhez, de a kísérletek azok, mint szerintem minden gyereket rettenetesen izgattak. Mi lesz abból, amit a tanár kipakol az asztalra? Minek ez a sok minden, aminek látszólag egymáshoz semmi köze nincsen? Hogy lesz ebből valami, ami belőlünk jobb embert csinál, ami a mi megértésünket, a világlátásunkat pozitívan tudja befolyásolni? És a váradalmak általában mindig beteljesedtek, hiszen még annál is nagyobb csoda történt egy-egy jól sikerült kísérlet során, mint amit el tudtunk képzelni. Persze olyan is volt ugye a klasszikus lombik robbanás, meg minden egyebek, amikor valahogy az arányokat, a hozzávalóknak az arányait nem sikerült eltalálni, és akkor fölrobbant az üvegcse. Az nekünk nagyon tetszett, tudtuk, hogy nem sikerült igazából a kísérlet, de mégis nekünk nagyszerű érzést okozott, hogy a tanár is ember, hogy ő is tud hibázni. Miért mondom mindezt? Annyi minden van ebben az előttünk lévő igében, amiről úgy gondoljuk, hogy alapvetően egymáshoz nincsen semmi köze. Annyi mondat, annyi üzenet, Istenről annyi féle kijelentés, Isten és ember kapcsolatáról olyan egymástól eltérő képzetek és gondolatok jelennek meg, amelyekről első hallásra úgy gondoljuk, hogy egymást kizárják, de semmi esetre nincsen egymáshoz közük. És igazából nem értjük, nem látjuk, hogy mi közünk van nekünk mindehez, hogy tudunk mi ebből épülni. Valóban tud-e rajtunk segíteni az a mondat, amit milliószor hallottunk különböző kontextusban, szüleinktől, tanárainktól, házastárstól, testvértől, bármilyen szeretett kapcsolatban álló embertől, szeressük egymást. Hát sokra megyünk vele, hogy kell ezt csinálni, hogy kell a valóságban csinálni, mi kell hozzá, hogy tudjuk egymást szeretni. Itt vannak előttünk ezek a mondatok, Istent senki sem látta, Isten szeretet, az Isten valóságos szeretete Krisztusban jelenvalóvá lett közöttünk. Isten az ő lelkéből ad nekünk. Itt vannak ezek a mondatok, amelyek érzékeltetnek, sejtetnek valamit, hogy az a nagyon elcsépelt, nagyon hétköznapi kérés, hogy nekünk nincsen más feladatunk a világban, mint a másik embert szeretni, az mégiscsak kap a kérés megfogalmazójától, Istentől magától egy kis támogatást. És ezzel az igével Isten maga, hisszük az ő szent lelke által, segít bennünket a megértésben. Hogy juthatunk el erre az egyébként általunk lehetetlennek gondolt szintre? Hogy a másik embert szeressük, a másikat, akihez nem feltétlenül van közünk, vagy hogyha van, akkor nem vagyunk túl jó viszonyba, sőt, menjünk tovább, utáljuk egymást, elkövettünk egymás ellen olyan dolgokat, amelyeket megbocsáthatatlannak érzünk, még rosszabb esetben a másik követett el velünk szembe olyan dolgokat, amit emberként képtelenség elhordozni, elviselni, kigyógyulni a bántás okozta sebekből. És mégis minden emberrel szemben ez az Isten elvárása, hogy szeressük egymást. Istent senki sem látta, ezt mondja János apostol, és a mondandójának ezzel a kitételével úgy gondolom, hogy mindannyian egyetértünk. Ez a tapasztalati valóság. Istent magát nem lehet látni. Isten az ember számára a maga tapasztalati világából megismerhetetlen. És azt mondja ebben a levél részletben János apostol, hogy Isten, aki maga a szeretet, egy emberi alakban, egy általunk megismerhető, testet öltött ember alakjában megismerhetővé vált. És ez a valaki, akiben Isten megtestesült,
akiben Isten lényege, a szeretet valósággá lett, ez Jézus Krisztus. És Jézus Krisztus az a valaki, aki többek között János apostol, ahogy a levelének, az idézett levelének a bevezetőjében írja, apostol társaival együtt látott, ismert, hallott, érzékszervi tapasztalás útján megismerte az Isten valósággá lett szeretetét Jézus Krisztusban. De elég-e bárki számára, aki olvassa, aki hallgatja János apostolt, az ő bizonyossága, hogy teljesíteni tudja az Isten minden ember számára megfogalmazott elvárását? János segít a megértésben, amikor azt mondja, hogy Jézus Krisztust, akit az Atya elküldte a világ üdvözítőjéből, mi láttuk, és bizonyságot teszünk róla, hogy ő az Atya által volt küldve ebbe a világba üdvözítőül. Én nagyon bízom benne, kedves testvérek, hogy mindannyian ismerjük a Megdicsőülés hegyén történteket, amikor Jézus 3 tanítványt maga mellé vesz, és elmegy imádkozni, és miközben egy kicsit fizikailag leválik a 3 tanítványról, akik között ott van János maga is, akkor ezek arra ébrednek, azt látják egy kicsi idő eltelte után, hogy Jézus valami egészen más alakban, másfajta energiával feltöltekezve 2 másik személy jelenlétében van ott, ahova ők 4-en érkeztek. Látják még Illést, a prófétát, és látják Mózest. Ne kérdezzétek, hogy honnan tudták, hogy Illést és Mózest látják. Majd erre a igehirdetés későbbi részében igyekszem visszatérni, ha nem, majd kérek visszajelzéseket az Isten tisztelet után. De az biztos, hogy ebben a megváltozott formában, ahogy látják a tanítványok Jézust ennek a 2 másik személynek a jelenlétében, elhangzik a mennyből egy szózat. Ez az én szeretett fiam, őt hallgassátok. Elhangzik az Atya szózata, a megerősítés. És tudjátok, én sokat gondolkodtam már korábban is ez a megdicsőülés hegye, hogy akkor tényleg hogy néz az ki, hogy kell ezt elképzelni. Nyilván az agyunk terhelve van azzal a vizuális szeméttel, amit különböző filmekből, akárhonnan látunk, és megpróbáljuk azt, amit olvasunk, azoknak megfeleltetni, amit láttunk. De én azt gondolom, hogyha onnan indulunk el, ami valamennyiünk számára hétköznapi megtapasztalás, hogy amikor az ember szeretve van, amikor az ember szeret, amikor az ember valakinek a szeretetében fürdőzik, amikor valaki érzi, fizikálisan érzi valakinek vagy valakiknek a szeretetét, akkor az megváltoztatja a jelenlétét. Másként fog kinézni. Ha már anyák napja van, hallotta már valaki valaha az édesanyjától, ragyogsz kisfiam, vagy kisjányom, milyen szép vagy. Hát ugyanolyan vagyok, mint tegnap, meg tegnap előtt, meg azelőtt. De van valami, történt valami jó, valakinek a szeretete elért egy pillanatra, egy másodpercre, akármennyi időre, és az megváltoztat bennünket. Hát, hogyha a mi egymás iránti szeretetünk ilyen módon, és arról nem is beszélek, hogy ugye milyen az, én a férfi vonalat ismerem, tehát milyen az, amikor egy férfi úgy érzi, hogy nem szeretik, egyedül van, magányos, be kell menni egy fiú albérletébe. Hogy néz ki?
Ott a szekrény, üresen, mellette kupacba ott vannak a szennyes ruhák. Ott van a mosogató, meg ott van a szekrény, amiben ugye az edényeket szoktuk tenni, de a földön meg a polc mellett ott vannak az edények. Ha csak én láttam ilyet az én fiaim albérletében, akkor elnézést kérek az általánosításért, de én láttam ilyet. És milyen az, amikor valaki megtapasztalja, hogy szeretik, mondjuk szerencsés esetben egy kislány, egy fiút, és akkor a lakásba elkezd ilyen szép lassan átalakulás bekövetkezni. Nem csak rám van hatással, hanem a tevékenységemre is. Meglátszik rajtam, hogy valamit másként csinálok, másként akarok csinálni. Szóval, hogyha a mi egymás iránti szeretetünk ilyen hatással tud lenni ránk, akkor hogy ne tudná egészen átváltoztatni az embert az Isten szeretetének a teljessége. És az Isten szeretetének a teljessége ott van ezen a bizonyos történetben, a megdicsőlés hegyén, amikor hangzik az atyai szózat, az atyáé, akit senki nem látott. És elhangzik az atyai szózat, és ott van fényes ruhában, vagy valamiféle ilyen fényes dicsőségben ez a három alak, akiket az Isten szeretetének a teljessége átformál. És azt mondja, hogy ez az én szeretett fiam, őt hallgassátok. Na innen van János apostolnak a tapasztalata, és innen a bizonyságtételnek az alapja. Ez alapján tudja ő mondani, hogy az Atya elküldte a fiát a világ üdvözítőjéül. És aztán folytatja, ha valaki vallja, hogy Jézus az Isten fia, amit ők hallottak a hegyen, az Atyától magától, ő az én szeretett fiam. Ha valaki vallja, hogy Jézus Isten fia, abban megmarad Isten. Oké? Ha valaki vallja, van tapasztalata, helyre tudja tenni ezt a tapasztalatot, hogy az Isten szeretete Krisztusban valósággá lett. Megismerem, megértem, és elkezdek beszélni róla szavakkal, tettekkel, az életemmel. Ha ez történik, akkor az Isten bennem van. Mert arról a Krisztusról beszélek, akiben az Isten önmagát megmutatta ebben a világban. És akkor itt jön valami egészen döbbenetes dolog, 17. versben, a idézett fejezetnek a 17. versében, abban lett teljessé a szeretet. Isten maga, akiről azt mondja a bevezető szakaszban, hogy Isten szeretet. Abban lett teljessé a szeretet köztünk, emberek között, akik közül senki nem látta még az Istent. Abban lett teljessé, hogy bizalommal tekinthetünk az ítélet napja felé, mert ahogyan ő van, úgy vagyunk mi is ebben a világban. És így folytatja, a szeretetben nincs félelem, sőt a teljes szeretet kiűzi a félelmet, mert a félelem gyötrelemmel jár, aki pedig fél, nem lett tökéletessé a szeretetben. Van néhány szó, kedves testvérek, amit hiszem, hogy mindannyian ismerünk, és nem vagyunk biztosak abban, hogy ezek is összetartoznak. Agapé, az Isten szeretete, Isten legfőbb tulajdonsága, Isten maga, az agapé, a fóbia, ami az embernek bármivel szembeni félelmét írja le, ami rettegéssel jár, ami a orvostudomány mai állása szerint betegséghez vezet. Mert ha az ember valamitől fél, akkor attól elkezd szorongani. Ha az ember elkezd szorongani, annak vannak
élettani tünetei, beszűkülnek az erek, nem visz annyi oxigént, nem szállítja oda azokat a sejteket olyan mennyiségben, amennyiben kell, és már is ott a tumor. Az agapé, a fóbia és a krízis. Mert hogy ez a szó írja le az ítéletet az eredeti görög nyelven. És azzal még úgy rendben vagyunk, hogy a fóbia meg a krízis összefüggő fogalmak meg tartalmak, igaz? Hogyha az embernek valamilyen félelme van, hogyha valamilyen fóbiája van, akkor az elvezet valamilyen krízishez. De amikor a krízis szónak a eredeti olvasatát és tartalmát nézzük, akkor ott nem csak az ítélet kifejezéssel találkozunk, hanem a megfejtéssel is. A krízis az egy problémának a megfejtése is lehet. Hát nem véletlenül mondják a pszichológusok, hogy van rossz stressz, meg van jó stressz. Hogy az nem úgy van, hogy az mindenestől rossz. Nem baj az, hogyha az embernek van valamivel szemben félelme, hogyha el tud jutni ezek által a megfejtéshez. De visszatérve az eredeti gondolathoz, az még rendben van, hogy a fóbia, a félelem és az ítélet, azok valamilyen módon összefüggenek, de az agapé is. Az agapé is összefügg az ítélettel. És ebben az igében ez van előttünk, hogy igen. De a krízisben, azon a bizonyos napon, az ítélet napján, ami Isten naptárába fixálva van, nekünk azt nem kell tudni, Jézus is mondta, hogy ne tudakoljátok, nem rátok tartozik, de van, el van készítve, ahhoz a szeretet is hozzátartozik. De az ítélet napján vagy úgy állunk abban a krízisben Isten előtt, hogy szeretve voltunk és szeretünk, vagy úgy, hogy félünk. És a kettő között óriási különbség van. Ha Isten Krisztusban megjelent szeretete, a Szentlélek által az én életemnek a része, ami nem tud más lenni, csak teljes, egész. Nem tud fél szeretet lenni. Nem tud az Isten félig szeretni. Tehát, hogyha az ő Krisztusban megjelent szeretetének a teljessége, az ő lelke közvetítése által az én életemben jelen való lesz, akkor az Isten szeretetének a teljessége van jelen az életemben. És ha ez van jelen, akkor ott nincsen félelem. Ha mégis van, akkor az apostol szavait idézve az Isten szeretete nem lett teljessé bennünk. Akkor mi fékezünk, akkor mi bezárunk, akkor mi gátakat emelünk, akkor mi tiltakozunk. Akkor a félelem az mégis nagyobb, mint a bennünket körülvevő szeretet. Márpedig ebben az életben, kedves testvérek, ami az Isten szeretetéből fakad. Ugye az elmúlt vasárnapokon többször emlegettük, hogy Isten önmagát adja a teremtésben. És nyilván az ember teremtésében is az ő szeretete van jelen. Ez a szeretet, ami belőle jön, ez hozzátartozik. Hát így lehetséges az, hogy a Krisztusban látható, érzékelhető, tapasztalható módon megjelent isteni szeretet, az visszaemel bennünket az Isten valóságába, az Isten közelébe. És ezért mondja János apostol, hogy ahogy ő van ebben a világban, az ő szeretetének teljességé, úgy tudunk lenni mi is. És ezért nem fél az Istenben bízó ember az ítélet napjától, mert már most az Isten szeretetében van.
És az Isten szeretetében lévő ember nem fél a haláltól, nem fél az élettől, és nem fél az ítélettől. Az Istenben bízó ember ismerheti magát, ismerheti a saját hibáit, fogyatékosságait, bűneit, de tudja, hogy rendelt valakit az Isten, hogy a bűneimet eltörölje. Elhiszem, vagy nem? Ha félek, hogy az én bűneimet az Isten biztos, hogy nem tudja megbocsátani, akkor én nem értem, hogy kicsoda az Isten. Ha van olyan érzésem, mint ahogy szerintem mindannyiunknak volt, hogy engem már az Isten sem szeret, mert az életem ilyen meg olyan dolgokat produkál, kudarcok sorozata, megállások, megtorpanások, vállás, tragédia, bármi. És én azt mondom, hogy az Isten engem már nem szeret, akkor én nem ismertem meg az Istent. Akkor én nem Krisztuson keresztül ismerem az Istent. Mert az Isten Krisztusban megjelent szeretetéről azt tudjuk, hogy attól bennünket semmi, még a saját bűneink se tudnak elválasztani. Mindaddig, amíg bennünk félelem van, kevésnek érezzük magunkat, elégtelennek érezzük azt, amik vagyunk, ahogy szeretni tudunk, ahogy szeretve vagyunk, emberek által, addig az Isten szeretete nem lett teljessé bennünk. Mert az Isten, aki szeretet, Krisztusban jelenvalóvá lett ebben a világban, az ő szeretete teljességével, és ezt a szeretetet lelke által adja. Csak elutasítani tudjuk, mert mindenkinek adja. És aki elutasít, az fél. És aki fél, abban nincsen jelen az Isten Krisztusban megjelent szeretete. Azt mondja a magyar fordítás ebben az előbb idézett 17. mondatban, hogy bizalommal tekinthetünk, akikben teljessé lett ugye az Isten szeretete, bizalommal tekinthetünk az ítélet napja felé. A bizalom, ebben az esetben megint ugye az eredeti szöveget próbáljuk meg magyarul is érteni, a szólás bátorságát jelenti, nyilvános bátorságot és nyilvánosságot. Nincsen egyéni kereszténység. Nincs olyan, hogy én szeretem a jó Istent, azt a többiek meg menjenek a templomba, mert én a magam módján szeretem. Akiben az Isten Krisztusban megjelent szeretetének teljessége van jelen, az nyilvánosan éli meg, ünnepli meg, hogy benne az Isten szeretete jelen van. Erről szól, erről tesz bizonyságot, erről beszél, így él. Ez az a bátorság, amivel meg tudom jeleníteni az Isten szeretetét a saját életemben. És nyilván ennek a vége kellene legyen, ugye térjünk vissza a fizikai, kémiai kísérletekre, hogy mindaz, ami itt elhangzott, mindaz, ami Isten akaratából Krisztusban, a lélek közvetítésével az én életemben is valóság tud lenni, az a másik ember felé történő odafordulásban mutatkozzon meg. És ahol ember emberhez szeretettel fordul, ott Isten jelen van. Ennek a képletnek, vagy ennek a kísérletnek ez kell, hogy legyen a vége. Ha nem ez, akkor nem jót csináltuk. Mert Isten minden alapanyagot megad ahhoz,
hogy ezt minden ember jól tudja csinálni. És most tudom, hogy kifelé menet néhányan majd azt fogjátok mondani, jó, tiszteletes úr, szószéken ez rendben van, de azért itt van ez a Jóska Pista, aki pont a múlt héten vágott át, meg rövidített meg, na, tudod, hogy mikor fogom én azt szeretni? Tudom, megértem, de nem én kérem, és nem én mondom. Ha nem tudod szeretni, akkor az a szeretet, ami az Istené, az nincsen benned. És ha már anyák napja van, és ha már senki nem látta az Istent, mi sem, néhány tanítvány, 3 látta Krisztus megdicsőülésében, és hallotta az Atya megerősítését Jézus irányába, erről a szeretetről, ami az Istené, és amit nekünk ad Krisztus által, azt mondja ennek a fejezetnek a végén, hogy ő előbb szeretett bennünket. Anyák napja van, aki anya, de aki apa is, az tudja, milyen szeretni a még meg nem született gyermeket. Nem tudom, hogy milyen. Nem tudom, hogy mi. De szeretem, mert az enyém. És a szeretetem teljességével veszem körül. Megelőző szeretet az Isten szeretete. És teljes. Nem talál bennem hibát. Nem azért, mert nincs bennem, hanem Krisztus miatt. Krisztusban szeret. Ezért kell nekem lélek által Krisztusba lenni, hogy az Isten szeretetében legyek. Ahogy az anya szereti a gyermekét, úgy szereti Isten az embert. És ugye mi, akik nem láttuk az Istent, megint csak az igehirdetés elején már emlegetett mindenféle hamis képzetek miatt valami rögtszakálú, öreg nagypapának, vagy dédpapának, vagy nem tudom én kinek képzeljük el, aki valami díszes trónon ül. Hát ez a megelőző szeretet, ez nagyon női tulajdonság. Amiben nincsen ráció, amiben nincsen tapasztalat, semmi nincs, csak az érzés. Amikor ezen a napon elhangzik közöttünk ez az ige, akkor legyünk hálásak mindannyian azért az anyai szeretetért, amit megélhettünk és megtapasztalhattunk, mert hiszem, hogy aki anyától született, az szeretve is volt ebben az életben. És hogyha Istentől születünk, ha Krisztus által születünk újra, akkor úgy vagyunk ebben a világban, és leszünk az örökké valóságban, ahogy Krisztus. Teljesen, valóságosan. Szünet nélkül megyünk át az Isten dicsőségébe és az ő valóságába, mert már itt ezek között a körülmények között abból a szeretetből élünk, amit ő Krisztusban adott. Ő cselekedje meg, hogy ezt a szeretetet mi el tudjuk fogadni, és ha elfogadtuk, tudjuk továbbadni mindazoknak, akiknek erre szüksége van. Ebben segítsen bennünket az örökkévaló Isten. Amen. Imádkozzunk. Félelem nélküli szeretetre vágyunk. Örökkévaló Isten, mennyei Atyánk, te ezt nagyon jól tudod, és azt is tudod, hogy mennyire képtelenek vagyunk erre. Te látod, hogy mennyi körülmény, mennyi hivatkozás történik, amikor nekünk szeretni kéne, mennyi minden kifogás tolul elő, miért nem tudunk szeretni, miért nem úgy tudunk szeretni, miért nem akkor tudunk szeretni, miért nem annyira tudunk szeretni. Bocsáss meg nekünk, Urunk Istenünk, hogyha nem tudunk jól szeretni, ha nem tudunk azzal a szeretettel szeretni, amivel Te előbb szerettél bennünket. Segíts nekünk, hogy elfogadjuk a Te
mindent megelőző, mindent átfogó szereteted teljességét, hogy abban megfürdőzve, annak az öröméből élve tudjuk élni a saját életünket körülményeinktől, félelmeinktől, aggodalmainktól függetlenül. Tudjuk magunkat átadni annak a szeretetnek, ami tőled jön, ami te magad vagy, ami Krisztusban valósággá lett, és a mi életünkben is megtapasztalható. Add, Urunk Istenünk, hogy ebből a szeretetből éljünk, hogy ebből a szeretetből táplálkozzunk, hogy ez a szeretet éltessen bennünket, hogy merjük rábízni az életünket egészen a te szeretetedre. Ezért kérünk, hogy add nekünk a te lelkedet. Ezért kérünk, hogy lélek által, az elhangzott ige által nyisd meg a mi szívünket, és védj lakozást bennünk. Formáld át a mi életünket, teremts bennünket újjá, a te természeted szerint. Add nekünk a te szeretetedet, hogy élni tudjunk vele. Ennek a szeretetnek a megélésért könyörgünk a gyülekezetünk közösségébe. Segíts, hogy szeretni tudjuk egymást, és szeretni tudjuk azokat, akik bennünket nem szeretnek. Segíts, hogy nyilvánosan tudjunk kiállni és bizonyságot tenni, ami megtapasztalt szeretetünkről, amelyet tőled nyertünk, amit tőled kaptunk. Így légy velünk, így légy közöttünk, így tégy bennünket hitvallókká, szószólókká, a szeretet ügynökeivé. Így segíts, hogy Krisztus által te magad légy jelen ezen a településen és mindenütt, ahol mi életünk során megfordulunk. Ennek a szeretetnek a megélésért kérünk, Urunk Istenünk, mindazok életében, akik valamiféle szeretet hiányban szenvednek, akik úgy érzik, hogy nincsenek, nem megfelelően vannak szeretve, akik egy betegség, egy gyász, valamiféle megtorpanás formájában a te szeretetednek a hiányáról panaszkodnak. Segíts, hogy megérthessék, te mindennél előbb és mindennél teljesebben szeretsz bennünket. Így áld meg ezt a közösséget, áld meg azokat, akik körülvesznek bennünket, áld meg a mi nemzetünket, te adj nekünk jövendőt, és te áld meg az egész általad teremtett világot azért a Krisztusért, aki így tanított imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Foglaljuk el helyünket. Úgy